Pedig ez ugye egy testnevelő van. Ugye? Ott van? Egy életre jegyezzük meg, hogy mindig azzal a mozgással kezdünk, ami az élet természetes mozgással. Tehát most nem a nyomra gondolok, hanem bármi másra, a körzés az az összetett mozgás. Tehát a legegyszerűbb mozgásokkal kezdünk. A körzés az összes mozgásnak az összetett mozgással készül. Az mindig a legjobb. Mindig. Akár válasz, akár pad, akár válaszolható ki. A körzés a legutolsó. Most ha logikusan gondolkodsz, a nyaksigolyákkal mi történik egy általában a gerincoszokkal? A diszkuszok rugalmassága veszik. A csigolyák közelednek egymáshoz. Ha közeledik egymáshoz és erőltetem, akkor nem hiszem, hogy olyan jól dolgoz. Tehát először mit kell csinálni? Lehetőleg egy kicsit ha én tornát tartok, és azt mondom, hogy a fejnyak kimozgatás, akkor mindig azt mondom, hogy engedje a vállad, fejtetőt elképzelni fölfelé húzzák, nyújts meg a nyakad. Mert ha egy kicsit képzeletben is megtudod, akkor könnyebb neked bármely irányú mozgást csinálni. Úgyhogy ezért mondom, mert hiába mondom én így, hogy jól, nem fogod megint. Tehát logikusan először távolítom a csigolyákat. Mi volt az a gyakorlat, amivel meg tudtuk tenni? Úgy nevezzük, hogy akasztás. Tehát azt mondom, hogy a diszkuszoknak a felszabadítása, nem akarok ilyen közösségekre mondani, hogy akasztás. Amikor ugye a vízbe csinálják. Hogy csináljuk? Tehát, ha nagyon szakszerű akarsz tenni, a mandibulára alá teszem a kezem a hüvelykújakkal az occipitálés tájékán támasztom meg. Megkérem a pacienst, hívja be a levegőt, légvételnek megfelelően emelem, és ott tartom, fújja ki a levegőt, és én csak tartom. Háromszor ismételjük, de szív, fújja ki. Tehát annyira fogja kifújni, amikor már azt érzi, hogy nyúlik, akkor inkább nem fújja ki. Az utolsónál megpróbálom őt biztatni, hogy még jobban, mert akkor érzem, hogy a súlya ott van rajtam, és ne egyszerre, mint ahogy a virágcsapok bőrnek, ugye, hogy teszik közte, hogy leengedem, hanem óvatosan, lassan engedem le. Tehát a tejnyak kimozgatás. Kimozgatni csak akkor lehet, hogyha előtte megmasszírozunk. Mindenre vonatkozik. Tehát nincs előtte kimozgatás. Mi nem lát kiropraktikát csinálunk, nem vagyunk kiropraktorok, az egészen más dolog. Gyógymasszázs tanulunk, tehát a svéd masszázsnál mindig először megmasszírozzuk az izület környékét, és csak utána mozgatunk ki. Nekünk a feladatunk az, hogy az alap mozgás tartományát tessük vissza az izületnek. Tehát tudnunk kell, hogy az adott izület milyen fajtájú, hány tekelyű, milyen mozgások kivitelezhetők benne. Ezért mi ugye analizáltan először is a legegyszerűbb mozgásokat csináljuk, és legutoljára az összetettet, amikor minden szalag, minden izom, ami az izületet körülveszi, részt vesz benne. Tehát a cirkundukció a legutolsó. Erről azért csinálják, hogy jobban meggyógyulnak a dolgok. Esővel mindig aznak kezdtek, hogy várjuk, hogy felkerül. De azért? Nem. De melegítés mindig aznak kezdtek. Jó, hát? Nem lehet. Na, tehát akkor mindenki próbálja meg. Egyszer most nem is kapom. Tehát itt hátul a hüvelykujjam, és ez így van rajta, tehát itt egy kicsit közlefogod. Mindig, bocsánat, de most akkor muszáj mondanom, hogy neutrális alaphelyzet úgy nevezzük. Tehát alaphelyzetbe állítjuk a fejet, tehát nem lehet így, hogy egy kicsit az állam elől van, az állt most a szaralja, tehát neutrális alaphelyzetbe. Tudni kell, hogy milyen izületeket mozgatjuk. Ugye, miből tevődik össze,
hogyha a nyakat, fejet akarod kimozgatni? Mondd a két ügyletnek, elsősorban. Ezt mit fogják kérni, mit szoktak tudóznak nektek? Mi a neve? Aszantó-oxitikális az első, és az aszantó-axiális. Az aszantó-oxitikális milyen ügylet? Szabad. Milyen? Szabad izület. Korlátot szabad. Tojás ügylet. Hol van még tojás ügylet? Azért az. Két tengelyű ügylet. Tehát annak a mozgása, előre, tehát a centrál, dorzáj szekció, és az oldalt úgy nevezzük, hogy laterál szekció jobbra, illetve balra. Az aszantó-axiális fordulóizület, tehát ott van a fognyúlvány. Tehát ott tudja végezni a rotációt egyik másik irányba. A két izület, sőt, a többi nyakizület bekapcsolásával történik a cirkumfunkció. Amit idős embereknél idegi problémák, tehát ott már megvan bizonyos kontraindikáció, ezért szokták azt mondani, hogy akkor inkább ott csak előre, felé, ide-oda nyúlás történt, alattban éreztettük. Tehát ez változó, tehát itt már óvatosak vagyunk a nyaknál, és mindig óvatosak. Most ezek voltak az alapmozgások, de ahhoz, hogy jól ki tud még mozgatni, én javaslom, hogy van egy ilyen, hogy fordítom a fejet egyik irányba, és nézzünk előre, hogy a kulcscsonthoz, mert így még nagyon fontos izmokat tudok nyújtani. Másik irányba, és nézzünk előre a kulcscsonthoz, és van még, amikor a kalenusok, az oldalnyakizmok rövidülésre hajlamosak, így két irányba megnyújtom, mert nagyon fontos, hogy ez a megrövidült spazmikus izom nyúljon. Van egy táblázatom, azt most nem hoztam elhúzom, amire benne vannak azok, hogy melyek a rövidülésre, hajlamos spazmikusságra, hajlamos izmok és melyek azok, ami az asszociálra, tehát a spazulásra, növekedésre hajlamosak. Tehát akkor megtámaszkod, szívja be a levegőt, emelem, itt tartom, fújja ki. Szívja be, fújja ki. Még egyszer, szívja be, fújja még, és lassan engedem. Érezted, hogy úgy? Célszerű ilyenkor a szélére ültetni a páciens, de ott még már tehát homlokát megtámasztom, hátul megtámasztom. Itt én egy kicsiségig fölfelé tudom ezáltal emelni, és hajlítom előre a fejét, és vissza emelem. Ezt megcsinálhatod kétszer. Mi a következő? Hova tettem mi a kezem akkor? Hova? Alá. Ide a mellkására, és itt is egy kicsit megemelem. És hozom vissza. Most ide lecsúsztatom, és óvatosan hátra, de én tartom, és emelem fölfelé. Mi volt a következő? Amikor hogy csináltuk? Gyere, próbálj. Hát, nem emlékszem, hogy volt. Odaáll, és akkor hátra. Hatály meg? Na, mi a logika szerinted? Melyik irányba akarod kimozgatni? Mondjuk balra akarod kimozgatni, volna bal tege. Hova vagy? Erre, ugye? Én balra, erre akarom. Nekem fáj, mert ne rövidül. Mit csinálok? Haptazva, húzom a vállat. Tehát nekem mit kell megakadályozni? Hogy ne húzza föl a vállát. Ezért az alkalommal
megcsinálom azt, hogy letámasztom a vállát alkalommal, és a másik irányba, meg azért védem a kezemmel, hogy nehogy túlhúzzam. Tehát akkor ide rakom, és itt meg ide rakom. Megint behozom függőleges helyzetbe, és így fönt fogom, hogy ne forduljon, és lassan, óvatosan húzzom. És itt az alkarral segítem vissza. Másik oldalt ráteszem, ide rakom, segítom, és lassan, óvatosan húzom, és alkarral vissza. Tehát ez a laterális flexió. Te most veszed fel, vagy mit csinálsz hozzá? Jaj, ne szólok. Egyik oldalra fordítod, így részút rárakod, és megpróbálod így részút előre felé. És hozod el. Kicsit a másik oldalra fordítod, és itt is részút előre. És hozod. Ez is már egy összetett mozgás, tehát nem az alapmozgás, ezt csak mondom, hogy nagyon hatékony. Amikor rotációt csinálsz, az hogy van? Tehát fordítom arra a fejét, és ha fáj neki, akkor ő így fordulna. Tehát azt mondom, hogy az állást fogom, és hátra a kockáját támasztom, így beakasztom, és fönt fogom, és így fordítom. És vissza, másiknál ott akasztok, és itt támasztok, fordítom. És vissza. Elől és hátul a occipitálnénál előre ejtem, és lassan egyik irányba, majd a másik irányba. Idős embernél csak ezt csinálom, hogy így előre, felé mozgatom. Jó? Akkor lehet.